csináljunk vele? Golyót orroldéknak. Örömmel. Na menjünk. Exorcizamus te. Omnis immunda spiritus. Omni Santa Mica potestas. Ignis inclusio. Inferntalis adversari. Omnis legio. Omnis et secta diabolica. Non omnis moriar. Non omnis moriar. Non omnis moriar. Ezt jól beadtad. Hús, hova? Nem. Jó. Figyelj, megszerzed. Ott is ott egy nem jó. Nem jó. Nem jó. Menj el. Aztán adom. Hülyeség volt Szandorában kaját. Nézzek, úgy is semmi. Ott ez a régi. Híve vagyok. Ja, meg jobb, hogyha összeülünk. Levi nyert az előző meccset? Melyiket? A Barca Reált. Figyelj, előválasztanak Bábával, mint hogy Levi nyert a Barcával. Levi! Lógsz egy ezressel! Ja, biztos te vagy a hülye, nem fogadsz. Mondjuk ezzel nehéz vitatkozni. Hát, Máté, biztosítja nekünk a havi zseppénzt? Hú, de vicces. Srácok, ti már elkezdtétek a fogalmazást franciára? Mi? Milyen fogalmazást? Az mikorra kell? A szünet után szerdára egyből. Ákos, ne rosd már el a hangulatot ilyenekkel. Egyáltalán miről kell fogalmazást írni? A tavasz szünetedről. Minimum 250 szó. Nekem amúgy se fog ötöst adni. Nem te, hanem Tóth Ádám nem kapott öst. Mi? Folyton kever azzal a sráccal, Tóth Ádámmal, aki egy évvel felettünk jár és tavaly majdnem megbukott 4 tantárgyból. Nem tudom, hogy miért nem bírja megérteni, már 1000-szer elmondtam neki, hogy engem Haraszti Ádámnak hívnak. Figyelni kéne órán, nem pedig aludni. Jól van, de hát akkor is, hogyan írok én 250 szót a szünetemről? Egyszerű. Hát kitalálsz valami kamu történetet, ami elég izgalmas ahhoz, hogy megkapd a kegyeleket. Te mit főzőcskézel ott? Hát csak főztem egy kis kávét, meg kerestem egy kis kaját. Persze, nyugodtan érezd magad otthon, de utána neked kell kitakarítanod. Nem nyitott ki? Biztos a postás, de mindegy, amúgy sem szoktam kinyitni. Postás. Este 10-kor. Nem azt mondtad, hogy a szüleid elutaztak? Ezek nem lehetnek ők. Minek csengetnének, meg amúgy is csak hétfőn jönnek haza. Valaki nyissa már ki! Totally out of control. Completely lost his head and just slashed at the ball and completely miscued it. What a miss. Srácok! Kéri valaki ezt a croissant, mert ha nem, akkor megeszem. Csá! Mit keresel itt? Csak erre jártam, gondoltam benézek.
Timothy! Ciao! Hello, Sziasztok, mit csináltok itt? Ciao! Mi van itt, srácok? Ciao! Engem miért nem hívtatok? Talán mert egyfolytában nőzöl. Tényleg, mi újság van veletek? Hogy vagytok? Jól meg vagyunk, köszi. Ja. Hú, de paraszt vagyok, nem vettem le a cipőmet. Nem kell. De miért nem? Nem akarom összekoszolni a lakást. Menj el. Tesó, az már egy csomó ideje volt. Próbálj meg túllépni rajta. Túllépni rajta? Mintha meg se történt volna. Aha. Szóval te ennyivel elintézed, hogy átbasztál. Mintha meg se történt volna. Nem tettek róla, hogy hónapokig nem mersz elhívni egy lányt. Te voltál az egyetlen, akiben megbíztam annyira, hogy elmondjam, hogy szeretem. Majdnem fél évig próbálkoztam, most én vagyok a köcsög, mert én elmertem hívni. Tudsz róla, hogy mennyire önző vagy? Még én vagyok az önző. És még van pofád feljönni a lakásomra? És akkor mi van? Hogy akkor mi van? Engedd ne lögdössél, bozd meg! Nyugi! Mindenki nyugodjon le. Oké. Mindenki nyugodjon meg. Nem kell túlreagálni. Menjetek el. Mi? Jól hallottátok, menjetek el, gyerünk. Ti is. Bence, hova mész? Csak kikapcsolom az Xboxot. Hagyjad, megoldom. A tavasz köszöntő idén több új programmal is bővül. Közöttük a jótékonysági futás, az éjféli tűzijáték és a gyerekeknek a botomás. Városunkat szörnyű hír rázta meg. Holttestet találtak a város keleti részén elterülő erdőség szélén. A rendőrök keresőkutyákkal indultak meg az erdőbe egy középiskolás tanuló után, aki estére rá nem jellemző módon nem ért haza. A fiú testét egy nagyobb bükkfa alatt találták meg. A tettes nem próbálta meg elrejteni. Több mély vágási sérülés is található a fiú testén. A gyilkos fegyver és a tettes azonosítatlan. A nyomozást megkezdték a rendőrök. Addig is megkérnénk a város teljes lakosságát, hogy fokozott figyelemmel legyenek, és sötétedés után ne hagyják el otthonaikat. Most pedig következő...
Elnézést, köszönöm. Köszönöm. Bocsi, hogy nem hívtalak vissza, csak megint rezgőre volt állítva a telefonom, és nem láttam, hogy csörögtél. Nincs semmi baj, de hányszor elmondtam már, hogy vedd fel a hangerőt, sosem lehet téged elérni. Hogy vagy? Jobban. Figyelj, szeretnék elnézést kérni a tegnapiért. Nem akartam semmi balhét, csak érted, ez a köcsög feltűnik a semmi. Nincs semmi baj, mi is elcsesztük, nem kellett volna felhoznunk a témát. Nem kellett volna beengednem Danit. Ott kezdődött a probléma. Itt mindannyian hibásak vagyunk. Amúgy este megyünk a Hello Pubba, nincs kedved velünk jönni? Az micsoda? Egy új bár, nemrég nyílt. Bence ott dolgozik, azt mondta, hogy jó hely. Csak akkor, ha Dani nem jön. Figyelj, Daniról a tegnapi után szerintem még egy jó ideig nem fogunk hallani. És akkor kik jönnek? Hát én, te, Levi, Máté, Boti nem ér rá, mert a szülei elutaztak, és vigyázni kell a kutyájára, Fifire, meg hát ugye Bence, csak ő ma dolgozik, szóval a tegnapi csapat kb. 8 körül. Rendben. Na hát akkor ott találkozunk. Ákos, Igen. tegnap láttatok véletlenül bárkit is a lépcsőházban? Nem, miért? Nem érdekes. Akkor este 8. Így van, a Hello Pub elne... Felejtsd. Bence, hoznál még egy pohárral? A múltkor megkértem Bencét, hogy nézze már meg egy bolt nyitvatartását. És minden oldalt, amelyet megnyitott, ilyen arab társkeresőket hozott be. Ezt vágod mi alapján dobja be? Ja, persze, a keresési előzményeid alapján. Mondtam is neki, hogy mi ez a sok hirdetés, ő meg nem válaszolt, csak nevetett. Kiégtem rajta. Na, mit kértek, srácok? Bence, hogy is van ez az arab társkereső? Mi? Tudod. Ja, de az úgy volt, hogy egyszer poénból rákerestem ilyenekre, aztán azóta bedobálja az előzményeim alapján. Mit isztok? Nekem hoz egy ugyanilyet.
Nekem is jó lesz ugyanez. Nekem majd hozz egy whisky kólát. Ádi, te mit iszol? Nekem ennyi elég volt, köszönöm. Nem kérek semmit. Jó, majd én fizetek, hozzá neki egy sört. Oké, és rögtön hozom. Még mindig a tegnapin gondolkozol? Mi? Figyelj. Hogyha a tegnapi dolog miatt vagy most ilyen, akkor felejtsd el. Senki nem haragszik rád. Danit meg még sokáig nem fogjuk látni. Ja, nem. Az. Akkor? Tegnap mondták a hírekben, hogy egy kb. Velünk egykorú srácot meggyilkoltak a városban. A rendőrség még most is keresi a tettest. Hallottam erről, Juhász Tominak hívták, anyáik jobban vannak a srác szüleivel. Nagyon durva, ami történt. Ez tényleg durva, de ez téged miért viselt meg ennyire? Tegnap furcsa zajokat hallottam az ajtóm előtt, miután elmentetek. De mikor kimentem, nem volt ott senki. Biztosan csak a szomszédok zajoltak. Ja, persze. Na várjál, szóval a te szüleid ismerik a srác szüleit. Akkor te ismered a srácot. Hát egyszer találkoztunk összesen, de teljesen normális volt azzal ellentétben, amit mondtak róla. Miért? Miket mondtak? A szülei egyre jobban kétségbe estek, mert azt mondta, hogy mozognak körülötte a tárgyak, és valami fura fekete alak követi. Nappal is megjelent neki, de éjszakánként szinte mindig. És mit akar ez a fekete alak? Nem tudom, valami olyasmit mondott, hogy először csak játszik veled, aztán rád akar ijeszteni. És ha már tényleg félsz tőle, akkor azt csinál veled, amit akar. Várjál már, ne haragudj, de ez most olyan, mint hogyha kiragadtál volna pár mondatot egy Z-kategóriás horrorfilmből, és most próbálod ejtetni, hogy ezt a gyereket megszállta valami dén. A szülei elvitték pszichológushoz, de neki is ugyan azt mondta. Az anyukája sírva mondott el mindent anyának. Bocsi srácok, csak elkavartam egy rendelés, rossz asztalhoz vittem ki, aztán a főnökkel kicsit többet beszéltem, mint kellett volna, és egy másik asztal rendelést vittem ki. Bocsi, Bence, a mosdót hol találod? Itt bemész a fehér ajtón egyenesen, és látni fogod. Köszi. Ádám elég fura van. A tegnapi miatt. Tényleg, mi vesztek úgy össze Danival? Úgy tudom, hogy régen jóba voltak, és valami lány miatt nem beszélnek. Ugye ők óviba is... Mondjam? Mondja. Ugye ők óvitól kezdve elég jó barátok voltak, és most csak így a gimis évek alatt kerültek más osztályba. Na most nekik volt egy közös lányismerősük, valami Jászmin, azt hiszem. Na, ez a csaj bejött Ádámnak, de Ádám ezt nem mondta el neki. Ezért megkérte Danit, hogy derítse ki, hogy bejönne neki Ádám vagy nem. Aztán Dani és Jászmin annyira jóba lettek, hogy összejöttek. De érted, Ádám hónapokon keresztül nem merte elhívni. És azóta nem beszélnek. Hú, azért az elég durva, hogy egy 10 éves barátság csak így tönkre megy. Товарищи, да, вы двое, идите сюда. Этот человек враг всей семьи и народа. Делайте свое дело. В казарму возвращайтесь до рассвета.
Mi a... Ákos, itt vagy? Ákos! Ákos, itt vagy? Mit akarsz tőlem? Úristen, Andi, mi történt? Jó vagy, haver? Gyere, segítek felállni. Gyere, nincs semmi gáz. Hazaviszünk. Fogjad. Fogom. Gyere, jó van. Jó. Gyere. Oké, kire. Vigyázz! Valaki hívja fel Botit is. Majd én intézem, srácok. Nem kérek. Figyelj, ha nem mondod el, hogy mi bajod, akkor segíteni sem tudunk. Elmondtam már, kicsit elszédültem, elsötétült a világ, a többire meg már nem emlékszem. El kéne menned orvoshoz, mielőtt nagyobb lesz a baj. Nem, nincs semmi bajom. Jó, akkor legalább szóljunk a szüleidnek. Hagyjatok már békén! Elmondtam már, nincs az ég egyet a világon semmi bajom. Fogjátok már fel. Mi csak segíteni akarunk. Ez akkora probléma. Nem azzal van a probléma, hogy segíteni akartatok, hanem azzal, hogy úgy állítottátok be, mintha valami nagyon durva dolog történt volna. A budi padlóján feküdtél. Erre nem igazán értem, mi lett észszerű magyarázat. Hagyja csak, majd kinyitom, úgyis csak Boti ölt. Gyere be, itt vagyunk a nappaliban. Jó van, jövök. Sziasztok! Elhoztam Fifit. Remélem, hogy nem baj, csak nem tudtam otthon hagyni. Ha még nem rágjál a kábeleket, meg nem pisílem mindent, addig maradhat. Amiatt nem kell aggódnod, szobatiszta. Bence? Nincs itt? Hajnali 4-ig dolgozik, de ő is látta az egészet. Akkor elmondja valaki, hogy mi is volt. Hallgatunk, Ádi. Úgy hinnétek nekem. Ádi, nézd már körül! Itt ülő négyen csak miattad. Fifi! Ha a legjobb barátaidnak nem mered elmondani, akkor kinek fogod? Nyugalom!
Úristen, Fifi! Úristen, srácok! Jézusom, mit csinálhatta ez? Mi a franc volt? Mi az Isten? Jézusom. Oké, srácok, én most akkor hívom a rendőrséget. Ákos! Igen? Nem jöhetnek ide a rendőrök, akkor anyáik megtudnák, hogy összeestem a Hello Pubban. És akkor magyarázkodnom kéne mindenkinek. Én azt nem akarom. Jó, és van jobb ötleted? Lemegyek a pincébe. Ott van egy biztosíték. Felkapcsolom az áramot, aztán összeülünk és megbeszéljük, hogy mit csináljunk Fifivel. Utána pedig azokról a dolgokról, amik ma este történtek, nem beszélünk senkinek. Jó, figyelj, még azt sem tudjuk, hogy ki az, aki zargat minket. Lehet, hogy még csak Fifi ölte meg, de mi van utána, mi vagyunk a célpont. Szólnunk kell a rendőrségnek. Ákos, bízz bennem. Lemegyek, felkapcsolom az áramot, videóhíváson keresztül tudjuk tartani a kapcsolatot. És addig mit csinálunk itt esetétben? A fiókban vannak gyertyák, a konyhában pedig találtok gyufát is. Azokkal tudtok csinálni egy kis fényt, amíg visszajövök. Jó, de ne csak a fény, hanem te is gyere vissza. Szólj a többieknek. Most ő hova ment? Srácok, gyertek, segítsetek kipakolni a gyertyákat. De Fifivel mi lesz? Majd az utána megbeszéljük, gyertek és csináljunk egy kis fényt. Minden okés? Jól vagy? Ádám, rendben van minden? Hogy van ott lenne neked térerőd? Na mindegy. Mit látsz? Milyen kérdés volt? Hát kövess semmit. Jó, figyelj, csak ha bármi furcsát látsz, akkor azonnal gyere vissza. Inkább kitalálunk valamit és lemegyünk együtt, vagy nem tudom, de vigyázz magadra. Azzal, hogy pofáztok, nem segítetek. Jó. Akkor csendben maradunk. Ez az visszajött, Ádi megcsinálta. Köszönöm. Na végre. Na szerintem most már próbál meg visszaérni, hát ha visszajött a térereje. Szerintem nem fogja felvenni. Ezért próbáld meg újra.
Csá, Bence. Csá, bocs, hogy nem tudtam jönni, csak be voltam oszva hajnali 4-ig. Semmi gond. Kértek kávét? Nem, köszi. Nem, köszi. Ádi, amúgy hogy vagy? Ne is mondd, olyan rémálmom volt tegnap este. Volt benne valami szörny, ami kergetett egy pincében. Volt egy baltája, meg kicsit úgy nézett ki, mint egy csontváz. Azt is megálmodtam, hogy beszélt, én pedig felvettem a hangját, és elküldtem nektek. Hát akkor... Ébresztétek fel a többieket. Elmondok mindent. Úgy véltem, úgyse fogjátok elhinni, amit mondani fogok, vagy hogy hülyének fogtok nézni. Ezért nem mertem beszélni róla. Boti, ne haragudj azért, ami Fifivel történt. Mit csináltatok vele? Eltemettük innen nem messze. Eltemettétek? Miért? Mit csináltunk volna vele? Ha anyáik ki fognak nyírni. Inkább ők, mint ez az izé. Vagy majd azt mondom nekik, hogy levittem sétálni és elszökött. Ami Fifivel történt, azt még ki is tudjuk magyarázni, de ez a hangfelvétel, legalább értenénk, hogy mit mond. Google fordító. Hagyj meg. Google fordító. Miért? Egy próbát megér. Játsz le! Ennyi. Hoppá! De legalább tudjuk, hogy az eredeti szöveg latin. Igen, legalább ennyi. Amikor a hold egybeolvad a nappal és vörössé változik, az én lelkem új gazdára talál. De te nem vagy olyan bátor, mint az az egyenruhás. Te nem tudsz elpusztítani, mert nem halok meg egészen. Jó, és most mit csináljunk? Kihez forduljunk? A rendőrségnek nem szólhatunk. Régen néztem egy ilyen sorozatot, paranormális eseményeket oldottak meg. Valahogy ki kéne találni, hogy mi ez és miért követ téged. Fogalmam sincs. Egyenruhás alak. Juhász Tomi szülei folyton panaszkodtak valami kutatóról. Azt mondták, hogy nem hagyja őket békén. És ki ez a Juhász Tomi? Tudod, az a srác, akit néhány napja meggyilkoltak, a tévében is benne volt. Miféle kutató? Miért zaklatta őket? Folyton figyelmeztette őket, hogy Tomi veszélyben van, és ezeket mindenféle paranormális dolgokkal magyarázta. A szülei pedig nem foglalkoztak vele. És ő szerinted tudna segíteni? Talán. Az a baj, hogy ezután Tomi szüleikhez mindig feljárkált, és hívogatta őket, próbálta meggyőzni őket az igazáról, de hogyha ezt elmondod neki, szerintem nem fogod tudni levakarni magadról. Van egy ötletem. Ki tudnád deríteni, hogy hol lakik ez a kutató? Jó napot! A Kápolna utcai gimnáziumba járok, és én szerkeztem a Suli magazint. Szeretnék egy cikket írni Juhász Tamásról. Úgy hallottam, ön tudna segíteni. Mit akarsz hallani? Az igazat? Vagy amit az emberek elhisznek? Az igazat. Akkor nem tudok segíteni. Jól ismertem Juhász Tamást. Az egyik legjobb barátom volt. Jogom van megtudni, hogy mi történt vele. Gyere be. Köszönöm.
Gyere, foglalj helyet. Rendben, köszönöm. Mielőtt bármit is mondanék, arra kérnélek, mondjál mindent, amit tudsz erről a fiúról. Teljesen normális srác volt. De aztán elkezdett furán viselkedni. Nem igazán mondta el senkinek, hogy mi a baja. Próbálta úgy élni a mindennapjait, mintha minden a normális kerékvágásban menne. De mindenki tudta róla, hogy ez nem így van. Egy nap elege lett, és mindent elmondott nekem. Eléggé megijesztett. Miket mondott? Élettelen tárgyak életre kelnek. Mint például egy pohár az asztalon, ami magától leesik, többször is egymás után. Aztán egy fekete alak, aki először csak látomásként jelenik meg, utána pedig a valóságban is. Teljesen összemossa a két világot. Fogalmat sincs arról, hogy amit átéltél, álmodtad, vagy valóban megtörtént. És milyen volt ez a fekete alak? Kicsit úgy nézett ki, mint a halál. Volt rajta egy nagy, fekete köpeny. Az arca olyan volt, mint egy csontvázi. Beszélni is tudott, és mindig volt nála egy fejsze. Az nem a halál volt, de nem áll messze tőle. Az egy démon volt. A démonok gonosz szellemek. Ahhoz, hogy testet öltsenek, szükségük van egy gazdatestre. De ehhez még valakinek meg kell őket szólítania a földi világból. És maga ezeket honnan tudja? Édesapám a seregbe szolgált a 40-es, 50-es években. Tőle sok érdekes történetet hallottam, amikor hazajött. Egy történet különösen megragadta a figyelmemet. Volt akkor tájt egy férfi. Ilyen különc. Ma talán bolondnak mondanánk. Már nem a seregben, hanem itt lakott, ebben a városban, az erdő szélén. Az emberek féltek tőle. Azt tartották róla, hogy túlvilági erőkkel áll kapcsolatban. Az akkori hatalom feleslegesnek tartotta a pszichológiát, és üldözte a vaponaságot. Egy éjszakán édesapám két társa parancsot kapott. És reggel kiderült, hogy aznap éjjel megölték azt a férfit. De ami még különösebb, a testet reggel már sehol sem találták meg. Az utóbbi 10 évben, 10 évet annak szenteltem, hogy kiderítsem, mi történt valójában. Elég sok és érdekes, megdöbbentő adatra bukkanttam. Ez itt az a helyszín, ahol a cselekmény történt. De még ennél is fontosabb az időpont. Azon az éjszakán centrális holdfogyatkozás volt. Ez nagyon különös és ritka égi jelenség. Egy évszázadban talán csak kétszer fordul elő. A hold vörössé változik, és eljön a teljes sötétség. Latinul tenebris. És megint lesz egy. Napokon belül. Ma éjszaka. Valaki nem is sejti, hogy milyen veszélyben van. 1949-ben, amikor az utolsó holdfogyatkozás volt, az a férfi megszólított egy démont, az beleköltözött, és a két katona megölte azt a férfit. És miért van veszélyben valaki? Elnézést, de ezt nem igazán értem. A démonnak kell egy új gazdatest. Egy élettelen testet nem bír irányítani sokáig. Azonban bosszút is kell állnia a meggyalázóin. Mivel a két katona már meghalt, a két leggyengébb láncszemet kell támadnia. Mind a két ágon. A legkisebb dédunokát. Juhász Ernő
leszármazottjával már végzett. Kérdés már csak az, hogy Haraszti Gábor dédunokája hogy végzi. Próbáltam elérni a családot többször is. Elmentem a címükre. Felcsengettem, de senki nem nyitott ajtót. Nagy hülyeség. Hát, köszönöm a segítséget. Szívesen maradnék még, de sajnos mennem kell. A cikkkel kapcsolatban pedig majd még keresem. Bárcsak? Mit mondtál, hogy is hívnak? Folyton kever azzal a sráccal, Tóth Ádámmal, aki egy évvel felettük el, és tavaly majdnem előtt Miklós meghalt. Ádám. Tóth. Ádám. Értitek? Dédapám kinyírt valami csávót, akibe valami démon költözött, és ez a démon most bosszúból belém akar költözni. Mert én vagyok a legfiatalabb ezen a családjágon. Ezért nem ölt meg a pincében. És a hangfelvétel? Mi van vele? Hát abban valami olyasmit mondott, hogy nem tud meghalni, de hogyha tegyük fel, ma estig nem talál testet, akkor eltűnik, vagyis meghal. Bence, ő csak azt akarja, hogy félj tőle. Az már teljesen mindegy, hogy igaz-e, amit mond, vagy sem. Ameddig félsz, addig hatalma van feletted. Jó, én ezzel csak arra akartam kiukadni, hogy tuti van valami gyenge pontja. Mi öl meg egy halottat? A fények. Mi? Mi? Mindig, amikor megjelent, kicsapta a fényeket, igaz? Akkor valószínűleg nem szereti a fényeket. Tehát megvan az első gyenge pontunk. Hát ez nagyszerű, de mit akarsz csinálni? Zseblámpába addig világítasz, míg el nem megy. Ez csak egy ötlet volt, bocs, hogy segíteni akarok Ádámnak. Ádi, nincsen valami más ötleted, amivel esetleg el lehetne űzni? A hangos zenét sem szereti. Miféle köcsög démon ez? Csodás, akkor veszünk néhány hangfalat és reflektort, probléma megoldva. De most komolyan ez még működhet is. És hogy félne el itt ennyi minden? Hát elmennénk valami nagyobb helyre. A kertváros szélén van egy raktárépület. Oda elmehetnénk. Na, erről van szó. Én lehet el tudok kérni néhány fényt meg a hangfalakat a Hello Pubból, de kéne néhány hosszabbító. Ennyi! Tiszta szorvadászok leszünk. Biztos jó ötlet ez? Micsoda? Nem akarom, hogy bárkinek is baja essen. Nektek ehhez semmi közötök. Barátok vagyunk már 1000 év óta. Nem fogunk téged csak úgy otthagyni a szarban. Csináljuk! Ez a srácok, gyerünk, csináljuk! Gyertek! Nyírjuk ki azt a démon gecit. Jól van, szükségünk lesz hangfalakra, reflektorokra és hosszabbítókra. A hosszabbítókat nem biztos, hogy ide adják. Kelleni fognak a hűtőkhöz. Oké, és akkor Ádám és én elmegyünk venni hosszabbítót. Ti pedig hozzátok el a többi cuccot. Este 7-kor találkozunk a raktárban. Rendben? Legalább lesz mit írni a francia fogalmazásba a tavaszi szünetről. Az biztos. Srácok, amúgy mit csinálunk? Ez elég buzis. Munkára. Csak akartam valami ütőset itt a végére. Mindegy. Szerinted ennyi elég lesz? Nem tudom, Bence nem mondta pontosan hány darab kell. Veszek akkor még egyet. Jó. Sziasztok! Hello. Szia. Csákos. Szia. Nem áll, srácok, olyanok vagytok, mint két kiscsoportos ovis. Mondta Dani, hogy valamin úgy összevesztetek, hogy hónapok óta nem beszéltek. Este nem iszunk meg valamit? Hát sajnos ma nem érünk rá, mert a
A városszéli raktárba kell bevezetnünk az áramot. Igen. Este. Igen, mert meg kell néznünk, hogy elég erősek-e a fények a sötéthez, és ismerjük a tulajdonost, aztán megkérte, hogy segítsünk. Abba a barna épületbe, ami a városból kivezető út mellett van. Azt hittem, hogy az elhagyatott. Sokáig az volt, de aztán Ákos faterjának a haverja megvásárolta a helyet, és megkért minket, hogy nem tudunk-e segíteni. Ja, értem. Miért mondtad neki, hogy a városszéli raktárhoz megyünk? Nem tudom, bepánikoltam, de mivel magyaráztad az, hogy áramhosszabbító van a kezedben? Mit tudom én? Bármi mással mondjuk, hogy fűnyírózáshoz kell. Ádi, mind a ketten panelban lakunk. Tani egyből levágta volna a kamuzot. Gyere. Na, sziasztok! Jó volt találkozni. Sziasztok! Sziasztok! És sok sikert estére. Hát az kelleni fog. Jó ez, jó ez. Nagyon adom. Rendezkedjünk se. Oké. Csinálj. Akkor jó. Boti, mit csinál? Megyek megnézni a szalmat. Nagyon vörös, srácok, vigyétek át ezt a létrátot oda. Bence, azokat a társadalmat Na, srácok, mivel úgy alakult, hogy nem tudtuk szerezni hangszórókat, ezért kicsit módosult a terv, de mindenki tudja a dolgát. Jaj, én vagyok a Facebookon látom. Én majd szólok, hogyha nyomtam volna. Bal oldalról figyelni és szólni, ha látom valamit. Én majd világítok a oldalra. Jól van, mi pedig Ádival nézzük itt a bejárati részt. Srácok! Tudom, hogy nem kéne érzelgősködnem meg minden, de... Köszönöm. Nem kell megköszönnöd semmit. Srácok, oké, mindenki helyére! Van itt valaki? Ádi, Ákos! De mit keresel itt? Szia Ákos! Ádival akarok beszélni. Bocs, de ez most nem épp a legalkalmasabb pillanat. Nem azt mondod, hogy csak Ádival leszel itt? Dani, amíg szépen mondom. Csak meg akarom tárgyalni a dolgokat. Ó, hirtelen micsoda nagy úriember lettél. Ó, Ákos, ne panaszkodj már! Azt mondtam, hogy menj el! Hát ezt komolyan nem hiszem el. Oké, egy fasz voltam bizonyos mértékben, de Ádi is túlreagálta. Hadd beszéljek vele. Figyelj, Dani, nekem nincsen veled semmi bajom. Bírlak, de ezt igazán meg tudjátok beszélni máskor is, és most én is arra kérlek, hogy menj el. Én lettem a közös ellenség, akit mindenki gyűlöl. Srácok, ha 10 másodpercen belül nem indulsz meg az ajtó felé... Srácok! Kezdődik.
Dani, te most maradj Mátéval és csináld azt, amit mond. Mindenki a helyére! Mi kezdődik? Gyere! Mi történik? Mi van? Miért van a kezedbe kés? Meg akarsz ölni valakit? Maradj már csendben. Ti látjátok? Oké, most! Mi van már? Nem megy! Nincs bekapcsolva az egyik elosztó. Ádám, Bári, mit csinálsz? Mi van ott? Máté, nem látok tőled semmit. Maradj csendben. Nem félek tőled. Mit csinálj? Kussolj! Kussolj! Ahogy megadom a jelzést. Fuss oda az elosztóhoz, amilyen gyorsan csak tudsz, és nyomd be a kapcsolót. Én addig elcsalom erre. Most! Menj és beszélj vele. Menj és beszélj vele. Menj és beszélj vele. Menj és beszélj vele. Dani! Dani, hol vagy? Kapok! Levegőt! Hívjatok már egy mentőt! Tarts ki, haver! Tarts ki! Nyugi, Dani, nyugi! Maradj itt! Hol van az a mentő? Gyerünk! Levi! Szia! Nagyon hiányzol. Mindenkit megviselt a halálod. A srácokkal tárgyalásról tárgyalásra járunk. Nem tudják lezárni az ügyedet. Újra meg újra feltépik a sebeket, amiket meg szeretnénk gyógyítani. Nem értik meg, hogy mi történt valójában. Még mi sem fogtuk fel teljesen. Szeretném, ha
tudnád, hogy a konfliktusaink ellenére te voltál az egyik legjobb barátom. Tudod, nehéz. Nehéz, mert tudom, hogy én okoztam a halálodat. Miattam történt mindez. Ha nem lettem volna akkora idióta, akkor még most is itt lennél közöttünk. Sohasem fogom tudni megbocsájtani magamnak. Ezt neked hoztam. Na, megyek. Viszlát, barátom.